Van a tarsolyunkban nagyon sok olyan előadó, aki még nem járt Magyarországon, se a más rendezvényeinken, se az Upgrade-en nem adott elő, és őket próbáljuk megszerezni. Nem könnyű, mert nekik a rendelőjükben a betegellátás mellett nagyon sok nemzetközi előadásuk is van, és nem sokat érnek rá, de igyekszünk őket megnyerni. De dr. Németh Zsoltnak hívnak, és az idei Upgrade kongresszuson Zsidó Levente barátommal vezettem az implantológiai kongresszus, mi moderáltuk az előadásokat. A konferencián ugye az újdonságok és innovációk bemutatása történik, ami tavaly óta aktuális, tavaly óta történt, vagy tavaly nem került bemutatásra. Ugye a digitális technikák, az implantológia, a navigáció területén folyamatos a fejlődés, ezeknek a fejlődéseknek a száma és a volumene az felmérhetetlen, tehát egy ilyen rövid kétnapos kongresszus ezeket minden részletében nem is tudja tárgyalni, de megpróbálja, és ezért nagyon tömören és nagyon didaktikusan kerülnek ezek bemutatásra. Természetesen a egyéb témakörökben is, most én persze természetesen az implantológiáról beszélek, de a más előadókba is be tudtam pillantani, és hát fantasztikus a felhozata, tehát annyi elemi újdonság van, nem csak módosítás a technikákban, anyagokban, hanem teljesen új megközelítések, új műtétek, új eszközök kerülnek bemutatásra, ami hát azt hiszem, hogy minden résztvevőt izgalommal tölt el, és feltölt hónapokra, évekre. Hát körbenézzünk a nagyvilágban, azért az elmúlt évek, évtizedek alapján jó rálátásunk van arra, hogy a nagyvilágban és itthon is ki mivel foglalkozik, minek a szakértője, melyik részterületnek, vagy nagyobb területnek a gondolkodója és jeles művelője, és őket igyekszünk meghívni. Természetesen szabadon választhatják a témát, hogy miben szeretnének előadni, de mégis mi alakítjuk és moderáljuk ezt egy picit, hogy beleéljen abba a koncepcióba, amit az adott évi programunkba tervezünk, tehát közösen alakítjuk ki ezekkel a nemzetközileg is elismert kollégákkal a végleges tematikát. Hát a digitális technikák és a navigáció. Azt hiszem, hogy az implantációban is az ami előre visz, és nyilván az implantációt ma már a protetika irányítja, tehát a protetika az első, hogy milyen fogműveket, milyen pozícióban szeretnénk kialakítani, ez határozza meg az implantátumok helyét, és ez a visszafelé tervezés, illetve maga a navigált kivitelezés, ennek a kettőnek az együttese az, ami uralja most az implantológiát. Itt az uralást azt jó értelemben mondom, tehát nem eluralkodik rajta, hanem irányítja, és a fejlődés ebben az irányban megy. Hát én azt hiszem, hogy a résztvevők számát és az érdeklődést tekintve jó úton járunk, tehát alapvető változást nem tervezünk, a struktúrát kialakítottuk, ez a struktúra bevált. A résztvevőket és az előadókat részben megtartjuk, és újabb témákkal kérjük, hogy jöjjenek, de van a tarsolyunkban nagyon sok olyan előadó, aki még nem járt Magyarországon, se a más rendezvényeinken, se az Upgrade-en nem adott elő, és őket próbáljuk megszerezni. Nem könnyű, mert nekik a rendelőjükben a betegellátás mellett nagyon sok nemzetközi előadásuk is van, és nem sokat érnek rá, de igyekszünk őket megnyerni, illetve az utóbbi években, és ennek nagyon örülök, egyre több hazai jeles szakembert sikerült megnyernünk, olyanokat, akik korábban nem foglalkoztak előadásokkal, viszont magas színvonalon dolgoznak, őket is sikerült megnyernünk, hogy itt osszák meg tudásukat az érdeklődőkkel. A legjobban én a szigorúan vett tudományos program mellett azt szeretem, amikor azt látom, hogy a nagyszámú hallgatóság áramlik az egyik előadóból a másikba, amikor a kollégák találkoznak egymással a szünetekben, ismerősként üdvözlik egymást a kiállítókkal, illetve a székeken ott felejtett programfüzetben azt látom, amit nagyszüleimnél is láttam a heti vagy havi tévéműsorban, hogy bekarikázzák és x-elik azokat hát itt nem műsorokat, hanem előadásokat, amik a különböző szekciókban, különböző kongresszusokon érdeklik őket, és ingáznak a termek között, tehát az aktív érdeklődést,
a találkozásokat, a diskurzusokat, a szakmai megbeszéléseket, minden, ami egy jó kongresszusra jellemző. Igen, én évtizedek óta, kezdetek óta részt veszek az Upgrade kongresszusokon és a Dental World konferenciákon is. Ahogy említettem, mint résztvevő előadó, aztán mint szervező és a kongresszus, az implantológiai kongresszusnak a levezetője. Elég nagy rálátásom és tapasztalatom van abban, hogy ki miért jön ide, és mindenkinek megvan a saját indoka, és én azt abszolút elfogadom, ha valaki csak egy részletre, akár egy előadásra jön le, vagy olyan konstrukcióban veszi meg a belépőjét, hogy mindenhova be tudjon ülni, és tematikusan kialakítja magának a programot, amit a kongresszus napjai alatt szeretne megnézni. Én azt hiszem, hogy nézve az érdeklődők számát, akár csak a járdán begyalogoló emberek számát, vagy a parkolóautók számát, ez egy óriási érdeklődésre igényt tartó kongresszus. Mindenkinek egyéni szempontja van, hogy miért jön ide. Én a magam szempontját tudom mondani, hogy nem találok itthon más olyan kongresszus, sem az Upgrade, sem a Dental World tekintetében, amely hasonló méretű lenne ehhez, ahol ennyi minden kiállítóval, ennyi minden témával lehetne ilyen rövid idő alatt találkozni, ahol ilyen nagy lenne a választék, akár eszközökben, akár témákban, akár workshopokban, bemutatókban, és ahol ennyi kollégával, jó baráttal lehet találkozni. Úgyhogy mindenkit várunk mind a Dental World, mind az Upgrade rendezvényein.